Na hát, köszöntök minden kedves nézőt. Végre nem lesz eső. Bárkik fájnak. Hát mióta várok erre? Franciaország óta várok arra, hogy végre ne legyen eső. És végre nincs. Úgyhogy most el kell indulni. Csak az a kár, hogy én rohadtul nem szeretem ezt a pályát, hiába hazai futam. Azért megnézem én azt még okosba, hogy jó setupom van. Hungary setup. Így is van. 5 kg. Na, induljunk. Tehát a tegnapi kirédzselésem után ma is így hasonlóra készülök. Tényleg azon gondolkodok, hogy most a mai napon éppen hogy fog beszivatni a játék. Tehát elég szomorú, hogy ezen kell gondolkodnom, helyett, hogy a versenyre tudnék koncentrálni. De hát ugye jó kis Hungaroring, hazai pálya ugye. Szemfülesebbek már észre is vehették, hogy új sisakfestés, bár mondjuk az már tegnap is megvolt az új sisakfestés, mert ezt még múlt héten, pénteken azt hiszem, amikor létrehoztam. Azt kifejezetten erre a futamra csak gondoltam, már egy futamra nem cserélem le, meg amúgy is jól néz ki, tehát így végül meghagytam tegnap is, és itt van ma is természetesen. És hát nem is itt van, ez az. Na jó van, a libassor az úgy beállt szépen, gyönyörű. De ez jó lesz így. Te csiga tempóba érted? Figyeld, nem indul. Hopp, most elindult Breezy. Elindult. És akkor most mi? Tehát szerintem nekem teljesen visszahűltek most a gumiaim így. Legközelebben forgalomba megyünk, az is biztos. Na, akkor kezdjük a kört. Nyilván a legnagyobb esélye a polra itt is Etemnek van, hát igen, szokásosnak Islandnek ugye. Lazan így tized hátrány, így is van. Nem mintha annyira meglepődnék rajta, hoppá. Hát ott a AlphaTauri mit csinál egyébként? Megállt. Ez így nem értem, most nem mindig. Hát harmadik helyen lett elsőre. Ez egyőre nem rossz mondjuk, csak hát... A rosszabb a 4 tized másodperces hátrány, tehát hogy... Hát álltam hozzá, amit mondtam is. Hoppá, hát rázít egy kicsit, hopp, annyit most én szépen elnéztem. Tehát ez a harmadik hely önmagában jó is lenne, az a 4 tized hátrány nekem, tehát... Jó, nem jön senki, betölteni nyugodtan a boxba.
Na, hát egyébként jöttek. A harmadik hely az megvan. Ja. Aha. Szóval az Atem az 3-10-ben még Breeze-t is előzi, hát jó, akkor Atemnek itt tulajdonképpen arra is adhatjuk a polt. Hát még azért nyilván megint amúgy mögöttem van szoros a mezőny, itt ez jó, hát mondjuk a Steffék van hátrébb, hát mondjuk, te. A Mielkei meg közepesekkel jött azt a 15-3-at. Az egy erős idő szerintem közepesen. Háza is az még az csak 16-0. 15-4, huha. 15-7, jó, az már azért nem olyan vészes, de a 15-3 és a 15-4 az azért eléggé veszélyes a közepes keverékekkel. Na hát Breezy felálltunk. Kiáltogat a pályára. Jó, akkor... Zsa! Hát nem közepes gumikkal. Jó. Ő nyilván nem közepesekkel futotta azt az időt, hogyha közepesek... Ha közepesekkel futotta volna ezt az időt, akkor Division 1-be lenne a helye, tehát... Nem, azt lágygumikkal futotta azt... hát nem. Csak most kipróbálja a közepes is, de hát mondjuk nem tudom mit próbál közepesen, mert javítani már nem fog tudni a közepesekkel, az biztos. Nem mindegy, köszönöm. Hát igen, most már közepeseken, de hát nem tudom mit fogom próbálni a közepesekkel. Velcro és Ánc is megjöttek. Nekem meg bele kell húzni. Ha nem akarok megint várakozni. Szépen széles fölkezdésbe is jó, de szép. Kigyorsítás az hibátlan. Csak az időt hagyja most be rosszul, na mindegy. Hát ez nem volt a legjobb. Hoppá! Na! 14-0. Ezt már azért nem fogják sokan megdönteni. Ezekre a gumikra vigyázunk, mert hát tényleg egy olyan jól sikerült kör volt, és simán lehet, hogy ez lesz a rajtgumi. Tehát ezekre a gumikra most már nagyon vigyázunk.
Ez a kör már majdnem tökéletes. A sikánnál maradt benne, az nem volt a legjobb, aztán Spielberg a negyedik, azért mondom, hogy itt még azért jönnek. Na, eléggé vigyáztunk a gumikra. Na, 14-0. Ez egy nagyon jó kör tőlem. Hát mondom, a sikánban maradt még benne, meg ott még talán a 11-es kanyarba, az előzibe, meg a 14-esbe, az utolsóba szerintem még ott is azért túlságosan szélesről kezdtem meg. Szerintem még ott is maradt. De nagyjából ennyi, tehát egyben ilyen 1-1,5 tized talán, ha benne maradt. Hát ez már egy nagyon jó kör volt. Ja, meg az első kanyarban is egy pár század még benne maradt. A utolsó szektorba ver a gyerekám majdnem 2 tizedet, tehát az úgy gyönyörű. A második szektorom Kevin 2000-del gyorsabb. Dark Covid is. Mondjuk nem tudom, mit próbálkoznak a lágygumik a közepesekkel, ma abból top 10 nem lesz. Tehát ez látható már is, tehát a 12. a közepes gumis. Az első közepes gumis 12. Tehát itt nem tudom, mit próbálkoznak vele ennyire. Tehát ennyit nem lehet találni, azért ennyi van a közepesre és a lágy között, tehát ezért... Ez már rossz rajtpozíció nem lesz. Még nem mondom, hogy pole lesz, főleg a tegnapi napból kiindulva, de ez már egy jó kör volt. És bizony a gumikat se nyírtam ki annyira, mint az előzőeket. Leglassabb vagyok. Létezik. Akkor versenyen jó nagy szarba leszek, már akkor konkrétan délre se ki fognak majd kerülni. De mondjuk, de amúgy ez se állja meg a hét, mert az első szektort meg uralom tulajdonképpen, tehát a legközelebbi első szektor is 600-ra van tőlem, tehát a közvetlen üldöző áttem konkrétan 2 tizedre van tőlem az első szektorba. Mondjuk, aha, jó, akkor polpozíciót elengedtük, ennyi nincsen bennem. De hogy a fenébe tud ez tényleg ilyen gyorsan menni? 13-8 hihetetlen. Elképesztő. Első szektorban nem volt gyors, a másodikban meg főleg tehát a harmadik szektorban veszitek rengeteget. Ott az utolsó kanyar miatt szerintem elsősorban. Tehát az utolsó szektorban valamilyen nagyon sokat veszitek a többiekkel szemben. Csak az a bajom, hogy ez akkor megint legjobb esetben a harmadik hely lesz, mert az Attem is valószínű még ezt a 12 000-et valahonnan megtalálja. Tehát ugye akkor megint harmadik helynél nem lesz jobb túl úgyhogy... Hát csak ugye a harmadik hely az meg nekem eléggé balszerencsés az utóbbi időben, úgyhogy... Igen. Hát ez így lehet szopacs lesz. Megint. Harmadik hely. Pedig az lesz, mert valószínűleg az Attem is majd ugyanúgy megtalálja majd a 13-8-as időt. Én bennem meg nem lesz ennyi. Tehát hogy én bennem még talán 13-9 benne lenne azért a hibákkal, de már 13-8 biztosan nem. Hát vannak kezdi. Amikor az első szektor végére ér mi, akkor indulunk majd el. Közben nézzük az első szektort, 27-1, 26-6. Nem jó első szektor, na menjünk közben. Ugye a gumik ki vannak cserélve, igen. Jó, megvan, mehetünk.
Atem jön az utolsó kanyarba, legyen? De szerintem nem Atem lesz az utolsó kanyarban. Igen. Atem most jön a 13-asban, szerintem. Miért? Ne, a harmadik, ajaj. És bejön. Ó! Atemet megússzuk, ez nagyon jó. Így vagy. Igen, ez most. Hát itt talán nem, azért ez még nem volt szerintem feltartás egyébként, tehát... Talán megzavartam, de nem tartottam fel, tehát... Helyjel, volt jó most, annyira. Jó még. Eddig volt jó, elrontottam, de még jó. Elrontottam, kész, ennek vége. Javítok valamit, de ez forra nem elég. 14-0-4-ben. Nem rossz. Még már csak Nakiz, Skiffy. Játék van, mondjuk kört nem kezdenek, mert Skiffynek is megvan, D6W-nak elevette. Hát akkor ennyi. Stormra vágunk. Na, második pozíció. Nem rossz. Ez a Mikkelnei, ez nagyon veszélyes lesz, az a baj. Hú. Hát most konkrétan, hogyha én nem javítok, akkor pár ezreddel lettem volna csak előtte, úgyhogy... Ez 5 rajthelyes bünti. Skiffy megint ugyanazzal a taktikával fog jönni, hihetetlen. Te fiánc. Mondjuk egyébként jobban begondolva 1/10-es előnyt elvesztettem. Tehát... majdnem. Na mindegy. Mindegy, ez a második és bőven jó igazából, tehát...
Abszolút jó. Elméletileg nem lesz eső, de már nem mondok semmit tényleg. Nincs. Na itt a visszatérés. Most ugye 5 perces szünetünk van. Úgyhogy most várakozunk. Eső nem várható, hála Istennek. Tehát, hogy én annyiszor megszívtam az esőt, hogy örülök neki, hogy végre elkerüli a pályát. Legalábbis elméletileg. Borult azért az ég. Elméletileg nem esik, de múlt hét után nem hiszek sem a Codemasters-nek abszolút. Amikor 10 percet mondott, és 1 perc múlva leesett. Na mindegy. Na nézzük közben a többieket, így is van. A 11. helytől lefele senki nem rajtol a lágyomikkal, ahogy ez várható is volt. Hát 2 embert leszállítani, mindenki a közepesekkel rajtol, tehát... Hogy az lesz de jó, hogy szerintem a 10-től lefele megint mindenki el fog menni egy kiállással, amíg ugye nekünk megkötelező a 2, mert máshogy nem tudunk ott nem tudunk végigmenni, tehát a kemény az nem fogja végigbírni, meg amúgy is hát azért az lassabb. Tehát itt azért közepes gumi lesz az optimális, azt hiszem. De amúgy tényleg annyira hihetetlen, hogy minden egyes versenyen az van, hogy a top 10 kívül rajtolók járnak rohadtul jól, illetve ugye Island, ugyanis hát ő meg ugye elmegy az élen. Tehát hogy szerintem pontosan ugye az lesz majd, mint a francia nagydíjon, hogy ugye az első 10 a lágyumikkal rajtol, és a top 10 kívülről, majd Matriz, Skiffy, hát jó nem Matriz, de Skiffy például, Storm, Haze, azt mondja nem ismerem, This is Debut, Ramos, azok azért nagyon fel fognak jönni majd. Amíg mi nekünk meg ugye 2 kiállás van, tehát igen. Na hát akkor lássuk a medvét.
Amúgy olyan gyönyörű, hogy konkrétan annyira be van borulva azért, hogy alig látok valamit egyébként, tehát... Szerintem egy picit följebb veszem ezt a fényerőt, mert attól semmit nem látni. Így, 30-assal így jó lesz. Már is jobb. Sokkal. Ez igazából azért lesz inkább elsősorban fontos ugye a pályahatárok miatt, mert hát ugye de jó ezt hallani. The radar is clear and it's looking a dry race. Tehát ez így olyan jó hallani végre. Azok után, hogy legalább 2 versenyet tönkretette az eső. Na most vette át az AI. Oh. Hát én félek. Itt mindig igazából, tehát én félek. Aha, na. Na megint kezdődik ez a zavaros hang itt, hogy jó lesz, hogy így. Kicsikét csúsztunk, szerencsére a warningot megúsztuk. És így van Island, meg már megy is el, tehát ez így annyi is volt, köszönjük szépen. Így védekeznem kell majd, ugye Island már lehagy. Nem hiszem el, hogy mi a fenétől van már megint, de megint ez a akadozó képernyő. Na jó. Miért van az, hogy általán megint letol a pályáról egyébként?
mostanában. Na, de már miért ér véget? Ó, ez a vége van. Ez a vége. Most van zöld, és most ezzel nem nyertünk sokat annyira. Ajjaj. Most kell nyomni. Újabb van, ebből újabb Inti lesz. Nem fogom ezt a versenyt sem megúszni Inti nélkül. Úgyhogy általán már is zárkózik vissza, tehát. Nincs meg egyszer bizalmam. Sajnos. Rász kidobta, jó? Akkor bye-bye dobogó. 5 köré bírtam büntetés nélkül, hihetetlen. 5 darab köré. Így van, Atem. Na jó. Úgyhogy egy sapó büntit kapni. Az ilyentől kezdve biztos, hogy Island elé fogunk visszajönni, tehát... Ezt nem hiszem el megint nekem. Jön ki rosszul is! Na jó. Ezen már tényleg meglepődjek. Tényleg. Talán nem hiszem el.
Újabb verseny mehet a kukába! Na ugye zöld zászló, és én csak most értem be a boxba, és így megint mindenki előttem van. Ezt én már tényleg nem hiszem el. A 17. vagyok megint, meg konkrétan megint elém csapódik az eke. Nyilván. Megint hiába van jó tempom. Megint én vagyok a bal szerencsés, és így hát biztos mindenki előttem van, tehát hát Steffi eldobja, lehet könyörgök, félkör előnye van így megint mindenkinek. És hát ugye még a 3 másodperc se segít. Most bejöhetne egy esély vagy valami, mert úgy van, pont félkör hátrányomban mindenkivel szembe, tehát megint honnan estem ki a második helyről, ami potenciálisan első lett volna, mert Island mögénk jött volna. Hát nyilván nem fog SC jönni, nem hogy esetleg eséllyel legyen. Nem akar valaki egy SC-t előidézni, de az Isten szerelmére már, hát ilyenkor meg nem jön az SC, csak akkor, ha jól állok. Elnézett azok.
Frank Ocean, azon miről beszélsz, Steffi? Ja. Jöjjön már az FC Istenem, de zöld zászlókat nem hiszem el. Hát mi ez? Már most csúszik. Ha nem adom fel, de hát esélyt lenne, csak innen nagyjából. Tehát 25 kör, de semmit nem tudok tulajdonképpen hozni, tehát... Hoppá, Williams, na! Jöjjön már az átkozott SC, Istenem! Red Bull is! Hát már életveszélyes a pálya, hát be kéne ezt az SC-t küldeni, de nem küldik, mert zöldzászlón hiszen a... Csak nem akarnak nekem jót. Az újabb pozíció, de még mindig csak 15. De jó! Megint veszítettem fél másodpercet. Ez gyönyörű, hogy erre most nem fogom tudni megelőzni egy ilyen lágyabb gumin, de hát ez lesz. Na szóval most mondom, hogy ez lesz, tehát... Sárga, merci. Nem jön semmilyen SC Red Bull. Nem jön SC, nem hiszem el. Tehát pörög forog mindenki, de SC nem jön. Hát meg összefitált. De hát ez semmiért. Ez könnyű volt. Tehát jó van, legalább olyan pörög ránk.
újabb warning, vagy talán nem. Na nézd meg. Tehát Matrix, aki a mezőnyben volt, ő is bejön elénk, tehát hogy... Ráadásul Ramos is úgy tűnik tartani, nem tehát. De tényleg nem fog SC jönni, az a hihetetlen. SC nélkül meg nekem esélyem nem lesz a pontszerzésre. Hát... Matrixból is egyszer több mint egy kiállásnyi hátrányom van, úgyhogy még nekem is ki kell állni, tehát... Úgy, tehát mindenki elénk jön be konkrétan. Azt, hogy megúsztuk, most az nagyon közel volt. Az a baj, hogy tényleg nekem minden négyzetcentimétert ki kell használni. Red Bull mögém éppen, hogy Alfa Tauri elém. Ezzel megint feltartott itt. Igen, azt konkrétan visszőzzel próbáltál. Úgy konkrétan ő használja az ezt, és semmit nem tudok elközeledni, tehát... Hát nem zittelje, de hát ez boxba. Hát, köszi. VSC-vel megint nem érek semmit. Nekem SC kéne, bazd meg, de azt nem kapom meg. Mert akkor tök jó lenne, meg kijöhetnék úgy, hogy lágyabb gumikkal lennék, de nem.
De nem adja meg nekem nem adja meg nekem a teljes biztonsági autót, VSC-t kapok, és nézd meg amúgy az elsőknek megint milyen jól jön, meg ki tud az összes jönni, nézd meg, ember. Ez megint az, tehát a két Ferrari megint milyen mázista, tehát... Ott a valami... Nézd meg, semmit nem tudok rá közeledni. Ez megint a Ramosnak jó. Ez megint a Ramosnak jó, mert a D6W betart nekem, tehát hogy limitálja a tempómat, és így szépen ott tud maradni. És ő, hát nem tudom, hogy végigmegy, nem hinném, de próbálja. Jó kövükör. Jöjjön már egy kibaszott biztonsági autó, de tényleg. Nincsen. Azt nem hiszem el. Akkor elmegyek még egy-két kört, nem érdekel. Csak nem jön ki az a rohadt test C, de tényleg ezeknek már nem kell kiállniuk, csak nekem meg elmocnak talán.
Nekem is valószínű előttem lesz, csak mindegy. Újabb warning, köszönöm szépen, nem mintha eddig nem kevés lett volna. Kettő. Vagy D6? Most kettő. Én nem lehet. Nem jön be az adat. Jó, hát akkor jövünk. Állítólag nem tudok mit csinálni. Most figyelj, hogy nem a izét fogja fölrakni majd, hanem a... Jót rakott fel legalább. Hát leggyorsabb elment, elmegy Eke is, így van. Úgy. Tessék, a 15. pozícióban vagyok, hihetetlen. Hihetetlen, nem tudok mit csinálni megint. Egyszerűen a túlmenes levegőben semmi tapadás nincs, és nem tudok előzni. De most sokkal gyorsabb lennék. De így nem tudok tempót autózni. És azt mondja, még egy bünti a versenyzőn, köszönjük szépen. Nézzük, elmegy. Esélyen nincs tartani egy gyereket egyébként, tehát hogy nézd meg. Ellép! Egyszerűen ellép! Én hiába megyek persze, mert beszélek. Nem tudok közel maradni egyszerűen hozzá, ez a hihetetlen, nézd meg.
Nincs tapadásom a szélárnyékba, basszus! Egyszerűen nem férek el sehol se. És azt a döntő. Hogy a francba nem pördül ki? Hogy a francba nem repül le a pályára, amikor minden körbe megcsípi a füvet, ezt nem értem. Össze-vissza csúszkál előttem, de mégse tudok vele semmit se csinálni. Na, Nicki Minaj. Ő is elég minden. Vagy nem, ja hát. És át fog majd lépni rajtam, még meg nem tudok a ekével csinálni. Hát akkor meg fogva spórolni, nem tudok más csinálni. És ott a döntő. 6. Ja, végem van. Úgy. Tök mindegy, mert a Red Bull úgyis el fog mellettem menni, és ekérről teljesen leszakadok, végem van. Ki csinálta el kell gumiainak. Hát csak az a bőgyő meg nyilván sokkal simábban át fog lépni. Megvan. Jaj, bocs. Jó, nekem végem van. Annyi lehetőségem van, hogy bejövök a leggyorsabbra. Ennyi. Ezt úgyse lesz innen már. Senki nem akar kiesni. Még a leggyorsabb körhöz meg várnom kell, tehát... Na jó, így nem lesz meg. Neki elsőre sikerült. Az, ami nekem körökön át nem sikerült itt úgy. Ott az SC! Ott az SC! Ma! Ennyi! Ott az SC, bazd meg, csak egy kicsit későn mondjuk, de ott van, bazd meg, és így visszajövök a meccsbe, és azonnal ki lehet gumikért, nincs mese. Most azonnal ki lehet gumikért.
megfogta az FC őket! Itt a lehetőség, gyorsan be a pitbe! És figyeld meg, amúgy double step-et. Így! Double stack, persze! Hát így megint semmi esélyem nem lesz, és így megint el fognak menni, tehát tök mindegy. Ott van, még csak most... No. Így van, megint veszitek. Jó, mondjuk pozíciót nem veszitek, de hát... Nem. Így van, ott ment teleke. Szóval Ramoszt megelőztem, akkor Verona is double stack volt, hát 14. És megfogta őket az FC. Bár mondjuk bőven kijöhetnek egyébként, tehát ha van akkor előnyük. Bár nem biztos. Halleluja! Jönnek! Jönnek! Hát, ha leesik egy-két pont, csak a 6 szek a baj most meg, ugye? Gondolom, én vagyok az egyetlen, akinek van büntje, tehát... Neki is 60. Ilyenkor csinálnám én meg azt, hogy letölthető bünti. Amúgy így is veszítettem időt, tehát igazából megcsináltam, így kellett volna úgy csinálni, hogy akkor letölthettem a izével, és akkor... Azt nem értem, hogy ott van az alfa előtte, hogy a fenében nem volt double stack, ezt nem értem. Így van, Rabosznak semmi, ő is meg fog előzni, nem hiszem el. Tehát itt az a bajom, hogy megint nem nagyon fog szerintem előre mozdulni, hiába jött be az ST. Tehát itt remélem, hogy valami káosz lesz. Tényleg az, hogy még mindig nem zárkóztunk vissza. De még mindig kurva messze vagyunk az SC-től. Ekkora hátrányunk volt. Istenem, hogy miért nem jött egyébként ez egy pár körrel korábban. Menjetek már! Menjetek már, mert vissza kéne zárkózni. Mondjuk, hogyha nem jön ki az SC, akkor nincs jön, de... Jó, visszazárkóztunk. Jön ahhoz hopp-hopp. Na. Csak ugye nekünk így elszünk, nincs, ajjajjaj. De basszus már, nem hiszem el! Ugye a Ramos megint engem fog felelőssé tenni. Lettörik, hopp a Ferrari! Island! Ekének is föl. De így van, elsze nézed és visszagyorsít, nem hiszem el. Jó van, ez szép volt mondjuk.
És most, ha nem lenne a 6 szekendben, jól állnék egyébként. Önkintézzétek el egymást, egy szív. Aha. Várjál már! De 2 kör! Addig kibírod. Ne földüljünk ki, még hát, ha leesik egy-két pont. Az a baj, hogy előzni nem fogok így úgy tűnik, de... Úgy kapjátok a büntiket, létszik. De most 6 szek nélkül milyen jól állnék egyébként, tehát... Állj, ez van megint, hogy kerül ide? Jó, hát akkor... Hát akkor az új minusz egy pozíció. Hát nem azért, mert meg fog előzni, hanem azért, mert... Így. Chelsea, gyorsan, még őt még el lehet valami. Ó, ez már nem számít. Hat, 7, 8, 8. Jó. Legalább 4 átkozott pontot gyűjtöttem. Valahogyan, de hát... Tehát ez így nem feltető. Megint nézesz kötönni. Háze, megint, de erről beszéltem. Skiffy honnan jött fel? Top 10 kívülről, de bőven. Háze honnan jött fel? Bőven top 10 kívülről. Storm honnan jött fel? Bőven top 10 kívülről. D6W honnan jött fel? Bőven top 10 kívülről. Erről beszéltem. Megint olyan jó volt a taktikájuk.
Így van, 6 szek. Jó, hát Nicki Minaj az ugye még ugye elén fog kerülni, mivel majd az 5 szeket elveszik tőle. Úgyhogy akkor ez 9. hely lesz. Így nézd, tehát honnan jött 12., 16., 15., 18. Onnan jöttek fel megint az alternatív stratégián, nézek 1-2 kiállások. Tehát nézek 4 kiállással vagyok 9. vagyis hát 8. de így is 9. lesz belőle, hát. Megint hihetetlenül bal szerencsés voltam, de már igazából ezen nem lepődök meg. Tehát, hogy a taktika tökéletes lett volna, és erre megforog előttem Eke. Na hát mindegy, köszönöm szépen a figyelmet. Sziasztok!